Te Österej Heremil. Őre emlékezünk. Nincs olyan futballrajongó, aki ne ismerné ezt a nevet, Österreicher Emil, vagy ahogy szerte a nagyvilágon emlegetik, Don Emilio. Sokan teszik ezt, mert nehéz eldönteni, hogy gazdag életútján sportársainak vagy tisztelőinek, barátainak köre volt nagyobb. Persze volt idő, amikor itthon keveset beszéltek róla, azt viszont mint hazaárulóról, aki bűnbe vitte a magyar focistákat, mikor 56. októberében Spanyolországban maradt, Puskással, Ciborral, Kocsissal együtt. Don Emilio Madridban telepedett le, és megteremtette a Real Madrid aranykorát. Menedzsersége 5 év alatt 4-szer nyertek Európa kupát. Emil bácsi, noha évtizedekig nem jöhetett haza, magyarságát soha nem felejtette el. Nagyvonalú meghívására például Benidormi üdülőjében edzőtáborozott a magyar válogatott Mezei és Mészöly vezetésével. De az arra járó honfitársaknak, ha csak turisták voltak is, éppen úgy jutott hely Don Emilio mindig terített asztalánál. Österreicher Emil, idestova, 2 éve nem szurkol velünk. De lehet, hogy odafentről most is szemmel tartja a nagy meccseket a jó embereknek fenntartott égi lelátóról. Österreicher Emil bácsi és Mészöly Kálmán nagyon sok mérkőzést, nagyon sok VB mérkőzést néztek végig együtt. Én azt hiszem, a VB, te játékosként is, szövetségi kapitánként is voltál kint, az semmi máshoz nem hasonlítható. Igen, hát egy 4 évenkénti csodálatos esemény, ahogy az olimpia is, de ez más, a világ, futballvilágbajnokság, és nagy érdeklődéssel tekintek a nyitó mérkőzés után a további sorozatmérkőzésekre, mert vélemény szerint minden időszaknak megvan a legjobb játékos állománya, csapatilag és mindenféle tekintetben. Én kíváncsian várom, hogy az új pontozásos rendszer, ez a 3 pont és 1 pont a döntetlenér mit fog hozni, segíti-e a támadó futballt, hisz minden VB-nek megvolt a külön 4-2-4, 4-4-2 és egyéb formációk. Tehát én bizakodva nézem a világbajnokságot, nagyon sok jó csapat van, lehet, hogy lesznek olyan befutók, akire nem számítunk. Én mégis azért a 4-es döntőbe a dél-amerikai párost, Argentina-Brazília, és Európából Németország és Olaszországot várom. Az afrikai foci segíthet-e a támadó futballnak, egyáltalán a látványnak? Vélemény szerint igen, segíthet, hisz az afrikai bajnokság bizonyította, hogy milyen szintű a játékos állományuk. Én ezt is kíváncsian várom, hogy vajon hogy nőnek fel az európai és dél-amerikaiakhoz, ugye elég kemény csoportokba is kerültek, ahogy Kamerun annak idején egy kicsit megpöccentett mindenkit. De én azt hiszem, hogy elsőben ez a 4 csapat fog játszani a főszerepet. Köszönöm szépen, és akkor nézzük a legfrissebb híreket, hiszen a vonalunk végén Lakatté Károly. Halló, Karcsi! Halló, halló, péntek, halló, Börzse Sándor, Lakatté Károly Chicagóból. Szervusz, Károly! Valószínűleg a chicagói vonalak ilyen rosszak, közismerte rosszak egyébként is az Egyesült Államokban, úgyhogy ezért elnézést kérünk a nézőktől. A képen éppen a múltkori világbajnokságon Bréme győztes gólja. Nem tudom, a németek hogy készültek föl erre a nagy melegre. Mi a hír ott erről? A németek borzasztóan meg vannak sértődve az időjárásra. A németeket abszolút nem érdekelte ez a nyitó meccs, érdekes módon, hanem csak és kizárólag kapitányostól, dúróstól, mindenestől az időjárással vannak elfoglalva. Szidják mind a bokrot, azt mondják, ők velük ezt nem lehet csinálni, ők a világbajnokok, ők nem tudnak 50 fokos hőségben futballozni, legalábbis egy világbajnoktól elvárt színvonalon. Uh-huh. Na most arról kevésbé beszélnek, hogy a világbajnokságnak a megnyitó meccsei általában ennél sokkal jobb színvonalat nem szoktak hozni, játssza azt akár világbajnok, akár házigazda, akárki. Na most az Egyesült Államokban a fogadóirodák hogy adják az esélyeket? A fogadóirodáknak nagyon érdekes az esélyeik, közel sem olyan megbízhatóak, mint mondjuk a londoniak. Itt Nigériától Kolumbián keresztül, még az USA válogatottjáig is van, aki a legtöbb odcot ezeknek az úgynevezett outsider csapatoknak adja, de azért a mértéktartó körök itt is kiszámíthatóbbak. Tehát tulajdonképpen egy 30-40 újság és egy 15-20 tévécsatorna összesítése alapján azt lehet mondani, hogy Brazília, Németország, Olaszország befutót vár. Köszönöm szépen, Karesz, és akkor legközelebb a Haló vasárnapban hívunk, addig jó munkát és jó szórakozást! Köszönjük!